Karcag Városi Cigány Önkormányzat negyedik alkalommal szervezte meg az országban is egyedülállóan az elhunyt roma testvérek, szülők, rokonok fotókiállítását az ifjúsági házban. Az önkormányzat nevében Szepesi Tibor polgármester mondott köszöntőt, és emlékezett a halottak napjára, szeretteinkre. És ilyenkor visszagondolunk az elmúlt időszakra, visszagondolunk szeretteinkre, azokra az elhunytakra, akik neveltek bennünket, akik vigyázták lépteinket, akik gondolataikkal előre vittek bennünket, akik segítették a mi útunkat, útjainkat. És nem csak azért gondolunk rájuk, hogy emlékezzünk, hanem ahogyan a természet, mi is erőt merítsünk azokból az életutakból, azokból a gondolatokból, azokból a tőlük kapott mondatokból, gesztusokból, szemvillanásokból, azokból az el nem mondható érzésekből, amit itt hagytak ránk, és amelyek körülvesznek bennünket, de legfőképpen a szívünkben és a lelkünkben megmaradnak örökre. Emlékezni kell, de úgy kell emlékezni, hogy az az útravaló, amelyet tőlük kaptunk, az kitartson azon az úton, amelyet mi folytatunk a továbbiakban. Hiszen itt vannak körülöttünk azok a utódaink, akiknek mi fogunk tudni útravalót adni, akiknek mi fogunk tudni egy szemvillanással, egy gesztussal, egy mosollyal örömet szerezni, és amire majd ők fognak emlékezni, amikor már mi nem leszünk. A rendezők nevében Varga István Mici, a CÖK elnöke arról is beszámolt, hogy az 1000 eddig leadott roma elhunyt fotóját feldolgozzák. Rögzítik az adatokat, de a halálozás okait betegségként, életkoronként összesítik, és majd a múzeumban lesznek a képek a megőrzésre elhelyezve. Első alkalom az nagyon nehéz és ötletes volt. Az első alkalom, hogy próbáltam én a testvérokon familiákat kirakni, hogy megtiszteljem egy gyertyával. És mondtam a páromnak, hogy tegyük ki a anyukát, apukát, szülőket, és soroltuk, és már 10-20 fotóig eljutottunk, és úgy döntöttem, hogy akkor nem familia, nem rokon, hiszen egy vezető vagyok, akkor én megemlékszek az egész roma telepről. Valójában itt a kiállítás, ez a negyedik alkalom, így most jelenleg 1000 darab fotó látható. Vannak olyan évek, ahol csak 2005-2002-ben, vagy éppen 1941-ben egy-két fotó látható. Az nem azt jelenti, hogy egy ember halt meg, vagy kettő, hanem nem sikerült még több fotót felkutatnom. De valójában ezeket a képeket jelenleg, amit itt látható, ezek nem felkutatásképpen jöttek, hanem az első ötlete után az emberek maguk hozták be. Hiszen még ma is hoztak rengeteg fotót, amit már csak jövőre tudok megígérni, hogy kirakok, hiszen azonnal hirtelen felragasztani nem tudjuk, de a kiállításunkat ékesíteni fogja Johann János és zenekara, akik Budapestről érkeznek élő cigány muzsikával. Adjuk meg a tiszteletet azoknak a testvéreknek, akik itt elhaltak, és azoknak a fotójait helyeztük ki. Hozzájárulások vannak a szüleiktől, rokonoktól, familiáktól, és valójában ez országos egyedi darab. Itt Magyarországon még ilyen felvétel, ilyen kiállítást még senki nem végzett. Én bízok benne, hogy több cigány önkormányzat fog majd csatlakozni hozzánk, hiszen nagyon jó érzés megemlékezni az elhunyt roma testvérekről. Az ünnepségen elismeréssel szólt a karcagi kezdeményezésről idősebb Farkas László, a megyei CÖK elnöke, majd a mécses gyújtások közt Johann János és zenekara játszott. A Johann János vezetője a prímásunknak, az édes anyukája és az édes apukája is itt van elhelyezve, itt a fotókért, és az ő maga személy, az édes apukája. Johann János prímás, az apukája is itt van elhelyezve, hiszen ezért kaptam ilyen nagy tiszteletet, hogy a szüle nagyszüleinek és is édesapukájának is megadja a tiszteletet a prímával. Hiszen a cigánynak a príma, a muzsika, az sokat jelent. És aki nem tudta megengedni a régi világban, vagy a mostaniban, mert a régi világban jobban muzsikáltak a romák a temetőkbe, akkor most én mindenkinek megadom. És fogadja mindenki nagy szeretettel, a hozzátartozóják meg is tudják érteni, és meg is köszönik, és meg is hálálják, hogy ilyen szép kiállítást végeztem, és nekik is szóljon a cigány muzsika. Az estet virasztással zárták a szervezők. Kiállítás után virasztás lesz, ahol egy pár kis kupica italt szoktunk
adni, az nem azt jelenti, hogy kocsma, hanem megtiszteljük őket egy kocintással, és akkor nyugodjanak meg békében, és valójában úgy szoktuk használni, hogy csak az hal meg, akit elfeledünk. Mi nem feledünk senkit sem, hiszen vannak olyan nézőink, akik végigmennek a kiállításon, és azt mondja, hogy hú, gyere már, ez is meghalt, nem is hallottam, mikor halt meg. És a tájékoztatást innen kapják meg tőlem.